Ásványvíz, forrásvíz és gyógyvíz nem ugyanaz. Mi is pontosan az ásványvíz? Védett föld alatti forrásból származó víz. Meghatározott mennyiségű ásványanyagokat és nyomelemeket tartalmaz. Mentes a mikrobiológiai és kémiai szennyeződésektől. A magyar minősített ásványvizek nagy részének oldott ásványi anyag tartalma 400-2500 mg/liter érték között van. Ízüket a vízben oldott ásványi anyagok mennyisége, az egyes összetevők egymáshoz viszonyított aránya határozza meg, a teljesen semlegestől a jellegzetes, karakteres ízig sokféle változatban lehetséges. Az összetevők és koncentrációik állandóak maradnak az idő folyamán, ami az ásványvíz egyik fő jellemzője. Az ásványvizeket közvetlenül a forrásból palackozzák, kezelés nélkül, vagy csak olyan kezelésen eshetnek át, amely nem változtatja meg azok összetételét. Szállítás konténerekben nem lehetséges. Nézzük, mi a forrásvíz. A forrásvizeket általában kevesebb szabályozás övezi, mint az ásványvizeket, és bár azt is közvetlenül a forrásból palackozzák, nem követelmény, hogy állandó ásványi anyagtartalommal rendelkezzenek. Mi a gyógyvíz? A minősített gyógyvizek összes ásványi anyag tartalma nagyon magas, 25-30 ezer mg/liter érték közötti. Tudományosan igazolt gyógyhatásuk van bizonyos betegségek kezelésére. Ezeket a vizeket gyakran termál forrásokból nyerik, és például fürdőkúrák formájában hasznosítják. Ivókúrákra használt gyógyvizek esetében a címkéjükön fel kell tüntetni a használati utasításokat, javallatokat és ellenjavallatokat. A gyógyvíz használatát orvosi felügyelet mellett ajánlják. Fontos fogyasztási tippek. A palackozott víz összes ásványanyag tartalmát és jellemző nagyobb mennyiségben előforduló összetevőinek mennyiségét fel kell tüntetni a termék címkéjén. Mindig olvasd el ezt a címkét, és az alapján dönts a felhasználását illetőleg. A felbontatlan palackokat hűvös, napfénytől védett helyen kell tárolni. Kerüld az olyan helyekről való vásárlást, ahol ezt a szabályt nem tartják be. Amennyiben valamilyen betegségben szenvedsz, fontold meg az alábbiakat, és kérd ki orvosod tanácsát is. Például azoknak, akik hajlamosak a vesekőképződésre, nem ajánlott a magas kálcium és magnézium tartalmú ásványvizeket választaniuk, míg a magas vérnyomásban szenvedőknek kerülniük kell a nátriumban gazdag vizeket. A gyomorsav túldengéssel küzdők számára a lúgos kémhatású ásványvizek fogyasztása javasolt, míg a csontritkulásban szenvedők profitálhatnak a kálcium és magnéziumban gazdag ásványvizekből. Felbontás után 1-2 napon belül fogyaszd el a vizet, és tartsd 4 Celsius fokon a hűtőben. Ha érdekel a víz és egészség témaköre, látogass meg honlapomat is, whatisinmywater.info, sok hasznos információval gazdagodhatsz.